Welcome to the QFD Group Podcast, your go-to source for the latest updates and insights in the automotive industry. Your competence is our mission. Hadd kérdezzem meg, hogy melyek a leggyakoribb hibák, problémák, vagy mivel találkoztok a legnagyobb elrontások, vagy a legtipikusabb félrenyúlások? Én úgy fogalmaznám ezt meg, hogy szerintem nézzük végig az FMA készítésnek a folyamatát, és ott szépen végig elmondanám, hogy ebben milyen lehetőségek vannak, mert miket láttunk idáig. Inkább az, hogy miket láttunk, igen. Jó, tehát ugye 7 lépésben kell végrehajtani az FMA-t. Az első a tervezés és előkészítés. Ekkor kell összeszedni azokat az inputokat, ami az FMA-hoz, legyen az termék vagy folyamat, szükséges. Szükség van arra, hogy tudjuk azt, hogy mi a szándékunk, mit akarunk az FMA-val csinálni. Miért ültünk oda, miért jött az a sok ember oda, vagy az a csapat miért ült oda, és hogy mi a feladata. Itt történik meg az, hogy meg kell határoznunk azt, hogy hol vannak az elemzésnek a kezdőpontjai. A elemzés kezdőpontjai ugye úgy kell meghatározzuk, hogy ne maradjanak rések a különböző folyamatok között. Amikor befejezi a logisztika a tevékenységét, akkor, és átadja mondjuk a termelésnek, vagy a szerelési folyamatnak az adott komponenseket, akkor a szerelésnek, vagy a termelésnek onnan kell folytatnia az elemzést. Ha közterést hagyunk, és csak azzal fogunk kezdeni, hogy a dolgozó behelyezi az első komponenst mondjuk a szerelőgépbe, akkor az a rész kimaradt, hogy hogyan kerül oda a komponens mondjuk a polcról a géphez, és abban milyen kockázatok vannak. És számos ilyen esetet látunk, amikor abból keletkezett hibás termék, hogy nem az a komponens került beépítésre a egységbe, ami a darabjegyzék szerint be kellett volna építeni. Hát én általános hibának azt szoktam látni, hogy alulbecsülik a kockázatot, hát főleg addig, míg az RPN egy ilyen, nagyon sok cégnél egy ilyen küszöbérték volt, és akkor a súlyosság az relatíve exakt volt, és a detektálás is, akkor gyorsan vigyük le 2-vel a 2 értékkel az occurrence-et, és mindjárt jó vagyunk, és 98. Akkor nem kell csinálni semmit. És akkor ebből látja a vevő is, hogy azért komolyan vettük, de pont 2 még kellett volna, még 96 nyilván az általában, és akkor nem csináltak semmit, és ez abból adódott, hogy itt szoktak lenni ezek a one-man show. Ahogy Tivadar mondta, ez tényleg egy csapatmunka, és nagyon sok cégnél kiadják egy mérnöknek, és akkor ő elkészítette az FMI-át, meg még ő a felelős az akciókért is. Hát nyilván senki nem lesz a saját maga ellensége, hogy beírjon magának még egy olyan intézkedés, hogy majd neki kell bevezetnie, és inkább akkor gyorsan alá kalkulálja. És én meg ellentétesen azt szoktam inkább javasolni, hogy először induljunk ki a magasabb kockázatból, a magasabb előfordulásból, és ahogy megyünk előre a projektbe, tudjuk azt majd nyilván verifikálni, meg majd lesznek tesztek, stb., akkor hozzá tudjuk állítani, tehát a valós vagy a vélt értékhez ezt a például előfordulást, tehát ez az kockázatoknak az alábecsülése. A másik meg én azt tapasztaltam, hogy néha van egy-két kolléga, az a szőrszál tehát aki mindenen kákát talál, én ilyen FMI trolloknak hívom őket, és az egész csapatnak a kedvét elveszik, mert az rendben, hogy mindent gondoljunk át, de amikor olyan lehetetlen eseményekről kezdünk beszélni, ami egyszerűen kifárasztanak mindenkit, tehát ez a másik, de a legnagyobb probléma az, hogy nyilván nincs meg a tudás, a szándék, a menedzsment támogatása, tehát azt gondolják egyébként, hogy ez a menedzsment feladata, hisz amúgy az szintén ebben a kézikönyvben szerepel, hogy ennek a folyamatnak a felelőse a felső vezetés, nem pedig a folyamatmérnök vagy az FMIA moderátor. Tehát amíg a felső vezetés nem tudatosul bennük az, hogy igen, ebben egyébként mondjuk ki pénz van, költségek vannak,
és ha jól csináljuk, akkor sokkal dinamikusabban, agilisebben tudunk működni, rugalmasabban, és mindig lesz mögötte pénz. Tehát ez nem valami magasztos eszmékről szól, hanem arról szól, hogy hogyan próbáljuk meg elkerülni a veszteségeinket, és plusz ezek az idők, hogy az újra, nem kell mindig a meleg vizet újból és újból feltalálni, és ahogy Tivadar mondta, meglepő módon, ha még jön is be egy reklamáció, a 8 az soha nem lesz, hogy egy az egybe ott megtaláljuk, de az biztos, hogy megtudjuk, hogy ez egy olyan probléma, amit még sosem tapasztaltunk, vagy ez már 100-szor visszatérő, de mondjuk beértük 2-es előfordulásra, tehát rengeteg dologba segít, plusz a csapatmunkát olyan szinten építi, én például mindig hívok meg operátort is. Nyilván egy álom, hogy mindenkit be tud vonni, mindig van, aki lelkes, és egy szinten tud működni, mert a dolgozók, az operátorok, ők olyan titkokat tudnak, olyan problémák, mert nehéz, őnek olyan tapasztalatai vannak, hogyha azt nem használjuk, az egy borzasztó nagy veszteség, és tehát itt azt gondolom, hogy a nem megfelelő csapatmunka, ezt látom még egy ilyen hiányát. A tapasztalatom szerint az operátorokat, hogyha megnyitáljuk, ők nagyon boldogok is, és nagy elismerés nekik. Így van. És ez terjed, mert ugye jellemzően sokszor az FMEA moderátorok vagy folyamatmérnökök hát nem mindig a soron tartózkodnak, ők nem ismerik minden csínyát, bínyát. Erre hadd mondjak egy olyan kis sztorit, hogy egyszer meghívtunk egy dolgozót egy FMEA megbeszélés, és tényleg nagyon boldog volt, és mondtuk, hogy kedden lesz, nem tudom, pont kedden, és akkor mondta, hogy lehetne csütörtökön. Miért pont csütörtökön? Mert szerdán készül el a fogam, és akkor, tehát hogy ő neki az egy akkora, ő szeretett volna akkor már az eseménynek, mert nekem ez nagyon szinte egy megható egy dolog volt, hogy őt önmaga is fölemelte erre a szintre magát, és nagyon aktív csapattagként működött. Így van. Visszatérve még ott a tervezéshez. Ugye megvannak a határaink, hogy akkor hol fogjuk a elemzést végrehajtani, hol az eleje, hol a vége. Ez most már tiszta. Tisztában kell lennünk azzal, hogy milyen olyan ránk vonatkozó szabályozások vannak, amit figyelembe kell venni az FMH-nak az elkészítésénél. Lehetnek törvényi szabályozások, lehetnek különleges vagy kiemelt jellemzők, azok, amelyek valamilyen klasszifikációval bírnak. Volt olyan eset, amikor már az FMH majdnem készen volt, és akkor derült ki, hogy van egy csomó ilyen jellemző. Újra kell értékelni mindent, egy csomó időveszteség megint. Ezért fontos az, hogy az előkészítésre szálljuk rá a megfelelő időt, és legyen meg minden. A csapat létrehozása, a feladatok kiosztása, az eszközöknek a biztosítása, hogyha szoftverben készítem például. A következő lépés, a 2-es, az a struktúra elemzés. Ez a struktúra lesz az FMH-nak a váza. Erre fog ráépülni minden. Ez lesz az egésznek az alapja. Hogyha szoftvert használunk az FMH elkészítéséhez, a helyes struktúra kialakítás, a helyes váz kialakítás az nagyon lényeges, mert a későbbiekben nem fogom tudni összeilleszteni azokat az eseményeket, amelyeket én szeretnék megmutatni. Természetesen a szoftverben tudjuk módosítani ezeknek a kialakítását, de utólag már bonyolultabb, de meg lehet csinálni, de az időveszteség megint. Erre fog ráépülni, úgy hívják, hogy funkcióelemzés. Itt akkor meg kell mondjuk azt, hogy a különböző itt ez a harmadik lépés, vázként, tehát a struktúrában fölvett elemeknek mi a feladata. Ez az, ezt szoktam úgy mondani, hogy ez a vevőnek a része. Mert ez az a rész, amiért a vevő fizet. Ő ezt akarja megkapni. És nekünk ez a célunk, ami ebben felsorolásra kerül. Tehát nagyon lényeges, hogy itt helyesen fogalmazzuk meg azokat a struktúra elemekre vonatkozó funkciókat, amelyeket meg kell, hogy valósítson. Itt, bocsánat, az egyik legnehezebb az oktatáson, mert amikor ugye a hibákról beszélünk, az a sok minőségbiztosítási, meg folyamatmérnök topzódnak, tehát rengeteg példájuk van a hibákra, és mikor azt kéne megmondanunk, hogy egy termék, egy rendszer, hol lesznek a határai, amikor jól működik, ez a szoftverben is egyébként a zölden van
jelölve, tehát zöld szín, arra képtelenek, pedig ugye miből indul, mi lesz a hiba, tehát mikor egy követelmény nem teljesül, tehát tulajdonképpen kilépünk ebből a zöld sávból, és ilyenkor nyilván meg szoktam kérdezni, hogy ha nem tudjuk meghatározni, akkor mit várunk az operátortól, tehát az alapján kéne például leírni a munkautasítást, hogy tehát ha minden a zöld sávba történne, akkor nem lenne hibánk, őszinte FMI-ról sem kéne beszélni, mert minden legyártunk, becsomagoljuk, és a boldog vevők özönével kéne így szembenéznünk. De tehát még egyszer ahhoz, hogy jól tudjunk hibákról beszélni, ezt meg kell tanulnunk, definiálni mérnökileg, hogy mit nevezünk követelménynek, tehát hogy pontosan 4 csavar, vagy a 4 darab M8-as csavar, 20 newtonnal, mondjuk az elég sok lesz neki, de tehát, hogy ez egy minél pontosabban kell megtanulni, definiálni, viszont ezek az emberek utána már sokkal könnyebben készítenek például munkautasításokat, folyamatszabályozást, mert ebben már olyan rutinjuk lesz, hogy az így nekik így küzdelem nélkül megy, de van a tréningen nagyon-nagyon nehéz. Igen. És még annyi kiegészítés ide a funkcióelemzéshez, hogy amikor felvettük a funkciókat, ez lesz az a rész, amin keresztül majd tudunk kapcsolódni a szabályozási tervhez. Ugye a szabályozási tervben nincsenek hibák, tehát úgymond hibamód, hibahatás, hibok. Az egyáltalán nincsen benne. Ott csak termékjellemzők, folyamatjellemzők vannak benne. Ezeket a termékjellemzőket, folyamatjellemzőket pedig itt a funkcióelemzés során fogjuk fölvenni a struktúrába, ez bekerül az FMA-ba, illetve ezzel párhuzamosan bekerül a szabályozási tervbe is. Ezzel biztosítva azt, hogy a párhuzam meglegyen a két dokumentum között. Ez is egy gyakori hiba szokott lenni, hogy nincs párhuzam a szabályozási terv, illetve az FMA között, a folyamat FMA között. Ezáltal biztosított a szoftverben dolgozunk. Okay. Erre fog ráépülni a hibaelemzés. Ez lesz a már 4. lépés, amikor is a funkciók nem, vagy csak részlegesen teljesülnek. Így szokott a legnagyobb káosz lenni. Ugye beszélhetünk a hibaelemzésnél hibamódról, amire gyakorlatilag a fókusza az egész tevékenységünknek, amire a vizsgálat irányul. Lesz neki egy vagy több oka, és lesz egy vagy több hatása. Most általában a hatás, az ok, illetve a hibamód, ezek keverednek rettentően. Nehéz megállapítani, és az nagyon sok gyakorlat kell, hogy ezeket mindenki a helyén tudja kezelni. Ezt úgy szoktam elmondani oktatásokon, mint hogyha ilyen szemellenzővel kellene néznem a hibamódokat. Semmi más nem érdekel. Minden, ami ezen kívül esik, az már vagy hibaok, vagy hibahatás. Most ebben segít szintén ez az új kézikönyv, hogy fókuszelemnek hívja azt a részt mindig, amivel a csapat foglalkozik, tehát mondjuk egy folyamat FME, az adott folyamat lépés, például a csavarozás, és tulajdonképpen ugye tőle balra, azt hívjuk fölötte levő rendszernek, itt lesznek a hatások, és tőle jobbra pedig ott lesznek az okok. Viszont ha egyet odébb lépek, tehát hogy én vagyok a beszállító, akkor már nyilván nekem, ami hiba módon volt, akkor a másik napja az lesz a hatása. Tehát, hogy pont ilyen rétegeket lehet, tehát attól függ, hogy hol vagyunk tulajdonképpen a beszállítói láncban, ezeket össze lehet fűzni. Így van. A struktúrák egymásra illeszthetőek. Tehát, ha én elkészítem mondjuk tier 1-ként az én struktúrámat, a rá felfűzött FMA-val, a tier 2 gyakorlatilag tud kapcsolódni hozzá. Jó. Amikor megvan akkor a hibaelemzésem, erre fog ráépülni a kockázatelemzés. Ekkor fogjuk meghatározni azt, hogy a meghatározott vagy a felvett hiba okokra milyen intézkedéseket tudunk hozni, amiről már beszéltünk korábban. Lehetnek megelőző intézkedések, és lehetnek észlelő intézkedések. Ezeknek a hatékonyságának a függvényében határozzuk meg ugye az előfordulási gyakoriságot, az észlelhetőséget, illetve a hatásoknak a súlyosságát. És ennek a három számnak a megítéléséből fog kialakulni az intézkedéseknek a fontossága, az intézkedési prioritás, Action Priority, AP. Ugye ebben a
mostani harmonizált kézikönyvben került bevezetésre ez a fogalom, és az RPN, a Risk Priority Number, az pedig kivezetésre került, nem használjuk tovább. Helyette az Action Priority-t alkalmazzuk. Egyébként a szoftver kiszámolja továbbra is. Én azért azt szoktam mondani, hogy segítségnek úgy lehet használni, hogy például nézzünk, hogy van egy 450 RPN-es folyamatunk, ami magas, biztosan vörös, és hogyha azt intézkedésekkel lecsökkentjük 200 RPN-re, az még mindig nagyon magas lesz, de az látni kell, hogy ezen a folyamaton 50 vagy 100, vagy akár több százalékot is tudtunk javítani, független attól, hogy most még annak milyen színe van, mert ugye ebből a sok magas prioritásúból nem teszi kötelezővé a kézikönyv, hogy kell, tehát olyan, magas akcióprioritása van, arra nem kell feltétlenül, de ott akkor a szervezetnek meg kell indokolnia. Tehát például azt mondjuk, hogy a projekt jelen fázisában egyelőre még elfogadjuk ezt, és nem hozunk intézkedést, mondjuk a széria gyártásban pedig ezt fogjuk csinálni. Tehát, hogy ebből is szerintem sokkal praktikusabb lett a használata. Igen. Tehát itt, amikor a kockázatelemzésnél meghatározzuk az intézkedéseket, megelőző vagy észlelő, még ezek is beszoktak kavarodni a hibaok, hibahatás, illetve a hibamód közé. Erre is figyelni kell, hogy fel kell tudni ismerni azt, hogy mi az intézkedés, mi a hibamód, mi a hibaok. És gyakorlatilag ekkor van kész az elemzésünk. Ugye az FMA, Failure Mode and Effect Analysis, hibamód és hatáselemzés. Tehát mutatja a neve is. Hibamód. Tehát én arra a fókuszelemre vagyok alapvetően kíváncsi, ami a vizsgálatomnak a középpontjában van. Okay? És innentől kezdve már következik az optimalizálás, amikor újabb, hatékonyabb intézkedéseket próbálok bevezetni azokra, amelyet a csapat, a team kockázatosnak ítélt lépést, majd pedig az utolsó 7-es lépés, az pedig a dokumentálás, illetve a kommunikáció azok felé, akik érintettek az FMA-nak a ismeretében és a jóváhagyásában. Egy utolsó tanácsot adnék, aki ezt használja. Tehát én magam is próbáltam annak ilyen vevővel közölni, hogy ez az FMIA-ben ez a hiba milyen alacsony, meg milyen alacsony RPN számú, meg milyen alacsony PPM. Attól függetlenül, hogy hova fogjuk mi elhelyezni a súlyosságot, milyen prioritása lesz, az nem jelent azt, hogy a vevő nem reklamálhat, mert a vevőnek számtalan panasza lehet, de azért abban biztosak lehetünk, hogy mondjuk a funkcionális hibákra, mert sorban megálltak az autók, vagy leégtek a járművek, abból nagyobb probléma lesz, mint hogy mondjuk 3 küszöbkarcos lett. És ha régi, korábbi karrierjeimból, ha jól emlékszem, akkor itt még a biztosítótársaságok is jönnek és nézik, és nézhetik, és kérhetik az FME-t, ugye? Ha esetleg valami visszahívás, vagy valami nagyobb probléma van, ugye akkor ők nekik is ezt meg kell mutatni, hogy mi mindent megtettünk azért, hogy az adott hibát. Hát igen, megfelelő archivációt kell biztosítani az FMA-nek, illetve a korábbi verziókat is meg kell tartani, nem lehet a korábbi verziókat megsemmisíteni, törölni, azoknak is rendelkezésre kell állni. Illetve föl szokták tenni a kérdést, milyen gyakran kell frissíteni az FMI-t. Tehát azt gondolom, hogy egy csapat jól használja az FMI-t, akkor nincs, hogy évente, mert számomra azt jelenteni, hogy ott nem volt reklamáció, nincs is se egy veszteség, tehát elérték ezt a kvalitis nirvánát, ahol már olyan unalmas az élet, hogy csak jót tudunk gyártani, tehát ahol vannak problémák, mint még egyszer a folyamatos fejlődésnek egyik jó eszköze tud lenni az FMIA, tehát hogyan tudjuk folyamatosan a kockázatokat nem feltétlenül csökkenteni, de mindenképpen kezelni, tehát a mi kezünkben van, nem pedig a kockázatok vezérelnek bennünket. Nagyon jó, azt gondolom, hogy ennél jobb végszó nem is kell. Köszönöm szépen nektek, hogy elfogadtátok a meghívást. Nektek is köszönjük, hogy velünk tartottatok. Remélem izgalmas volt. Tartsatok velünk a többi podcaston is. Köszönöm szépen, sziasztok!